Idén is megrendezték a Wanted Légy az év kollégistája tehetségkutató versenyt. Idén is több százan jelentkeztek, hogy megméretessék magukat a Vásárhelyi Hang- és Fénykör tagjaiból álló zsűri előtt. Nézzük be, hogy mi zajlik odabent. És az evolúciós folyamatnak köszönhetően, ahogy látjuk az elméletben, hogy a rágóizmaink csökkentek, következtében tudjuk, hogy gyakorlatilag oda fogunk jutni, hogy én az év kollégistája leszek, és ennyi. Triviális, hogy engem fognak választani, hiszen ilyen magas IQ-val és ilyen végzettséggel teljesen logikus, hogy én leszek az év kollégistája. Milyen szempontokat vettél figyelembe a pontozásnál? Hát nagyon szoros verseny volt, nagyon sok nevező eljött, és hát ez nekünk azért jó, mert mi sok sört kapunk. Annyira rám érzett a zsűri, hogy hihetetlen volt. Együtt izgultak velem, azaz rajtam. Hihetetlen élmény volt. Még egyszer eljönnék ide. Mi alapján pontoztál? Hát egyértelműen állíthatom. Van benne valami? Milyen szempontokat vettél figyelembe pontozásnál? Hát sok vér folyt, az nagyon tetszett, azért pluszpontot adtam mindig, és hát a nagy melleg, hát az nagyon. De a tarisznyákat nagyon nem szerettem, tehát az mínuszpont, egyértelműen. Run into the railroad track, run along with Captain Jack. Run into the peace camp back, run along with Captain Jack. Ba-da-da-dee-da-do, left, right, right, left. Ba-da-da-dee-da-do, run along with Captain Jack. Mélyen felháborít a zsűri hazugsága, hogy nem én vagyok az első pompon fiú. A zsűri meghozta döntését. Az idei verseny győztese pedig nagy meglepetésre egy ismert kollégiumi közszereplő. Hihetetlen produkciókat láthattunk, de végül megszületett az eredmény. A nyertes, szóval a nyertes, Zsuzsa néni! Köszönöm. Hát köszönöm először is a kollégistáknak, hogy kibírtak engem, a kiabálásomat, az üvöltözésemet, hogy elviseltek, és hogy szeretnek. Ez volt az idei Wanted Légy az év kollégistája tehetségkutató. Nagyon sok érdekes versenyzőt és versenyszámot láthattunk, és úgy vélem, hogy a győztes megérdemelte lett első. Ezek után nincsen más hátra, mint egy hatalmasat bulizni, amihez mindenkinek jó szórakozást kívánok. Szervusztok!